Apa? Apa? Monika drága, készték már inkább? Jöjj öreg, hozzám a pálokat. Szaszi! Na, legyél már kemény. Hát nekem már. Nyugd le! Én megtek titeket! Vedd a időt, fél. Nem kell neked húzni pálinkát! Repül a bána! Repül a földre! Dono, ide! Hallod, Dono? Holnaptól repül a bána! Ez a beszéd. Jó ez az iszolás, nem kap felé. Megtanultam! Tudom a választ! Kicsi az Nem a fekete lesz az a bánat! Ennyi nem elég. Ennyi nem elég. Az vedőket. Hozzanak repül a bána! Hozzatok a felére varrátok neki pálinkát! Ahhoz vedd! Hozzatok neki pálinkát! Mindenki hozzon a felére neki pálinkát! Miért ne? Még a kurva anyádat! Hozz a felére pálinkát! Ez sokkal!